Nagyon jól megállapítottuk, hogy a vallás káros, a spirituális dolgokra is kitértünk, ugye mindenki másképp látja ezt a dolgot, de most akkor felteszem a 10 millió forintos kérdést. Erre volt ez az egész kihegyezve. Hogyha ez ennyire káros, meg ennyire nem jó ilyen világban élni, meg ennyire nem szeretnénk ilyen világban élni, akkor mit tehetünk? Tehát milyen megoldási lehetőségek vannak erre, hogy ne kelljen ilyen világban élnünk, mert azért azt látjuk, hogy a vallásos emberek többsége azért nem meggyőzhető arról, hogy hogyan kellene gondolkodni racionálisan. Én ebben nem vagyok biztos. Igen? Tehát szerintem megint az van, hogy ez a nagyon hangos kisebbség. Tehát azért a legtöbb ember nem az a kőkeményen, bigottan vallásos ember. Tehát most már ott tartunk, úgy érzed, hogy inkább ezzel lazábban kezelik a vallást az ember. Ez egy spektrum, nem? Tehát nem mindenki fekete-fehér. Hát én meg inkább azt látom, hogy a vallás meg a hit. Tehát, hogy a vallás meg a hit között van óriási szakadék. És most már inkább eltolulunk arra, hogy hit. Tehát inkább, és ugye a vallás az egy nagyon erősen meghatározott valami, ez egy közösséghez való tartozást feltételez. Kifejezetten arról van szó, hogy neked ezt kell gondolnod, és így különben nem tartozhatsz ez a valláshoz. Jó, lehetsz hívő, az minket nem érdekel, de ha ide akarsz tartozni, akkor ezt kell gondolni, hogy már egy kicsit ezt is akkor tisztázzuk, ugye. A hit az pedig, hát mindenbe lehet hinni, van, aki a nagy spagetti szörnyben, ugye jó, nyilván az egy viccvallás, vagy viccből találták ki, nyilván, sőt gúnyból találták ki pont a vallások ellen, de hihetsz akármiben, és inkább ezt lehet, hogy ma már ez dívik. Tehát ma már erre felé mennek inkább az emberek, nem? És akkor ezt vehetjük úgy, hogy egyfajta fellazulás a vallások alól, és akkor erre, ahogy modernizálódik a világunk, egyre inkább erre felé tartunk. Nem? Jó, hogyha ezt a fogalmat használjuk, akkor hogyha valaki csak hisz, de nem vallásos, az sokkal könnyebben meggyőzhető lesz, sokkal nyitottabb lesz, nincs megadva neki egy konkrét rendszer, amit neki követnie kell. Akkor... Érdekes, hogy én tanultam nehéz szó, ezért gondolkodnom kell rajta, hogy mi is volt ez, mediációt. Tanultam mediációt. Az első dolog, amit megtanulsz, már hogyha jó helyen tanítják, ugye vannak ebben is kóklerek, de én a legnagyobb ilyen magyar szervezettől tanultam a mediációt. Az első dolog, amit megtanulsz, az, hogyha meggyőződésből fordulnak hozzád mediáció ügyben. Most milyen példát hozzak? Lehet mondjuk vallási vagy hitbéli meggyőződés. Tehát átlóg a szomszéd almafája, vagy nem tudom, fája az én, valamilyen fája átlóg az én kertembe, és ez szerencsétlenséget hoz rá, mondjuk. Most mondtam nem a legjobb példa, mert nem túl életszerű, de mondjuk. Vagy bármilyen van, ami szerencsétlenséget hoz rám, és az ő okozza nekem, és ez ügyben mediátorhoz fordulnak, nem szabad elvállalni. Nem szabad elvállalni azért, mert inkorrekt vagy, hogyha ezt elvállalod, mert ez ügyben nem lehet mediálni. Ami azt pedig a mediátorok azért tudják. És a mediáció az nem tegnap alakult, azért annak is elég nagy múltja van. És a mediátorok ki is zárják maguk közül, aki ilyen ügyeket elvállal, úgy tudom, mert hogy, bár ez nem egy szakma, még mindig Magyarországon nem elfogadott szakma, de a szövetségnek és ilyesminek nem lehetsz tagja, hogyha ilyen ügyeket elvállalsz, mert akkor csak a pénzért csinálod, és nem etikus elvállalni ilyen ügyeket, mert ilyen ügyben nem fogsz tudni mediálni, tehát eleve úgy vállalod el, hogy tudod, hogy a végkimenetele nem lehet mediáció. Mégpedig azért, mert nem meggyőzhető. Képzeljétek el. Ez az első, amit megtanulsz. Soha, mert ugye mediátornak képeztek minket, mert úgy volt, hogy ezzel fogunk foglalkozni, soha nem vállalhatunk el ilyen ügyet, úgyhogy ezt meg kellett fogadni szentül, hogy már pedig nem fogunk ilyen ügyet elvállalni, mert nem lehet mediálni ilyen ügyekben, és erre nagyon komoly amerikai és egyéb tanulmányokat hoztak akkor. Nyilván erre nem emlékszem, fiatal voltam még, akkor ma meg már öreg vagyok, de a lényeg az, hogy akkoriban erről komoly tanulmányokat említettek, ez és ez, nézzünk utána lehet nézni, meg kezünkben nyomták, tessék, itt van, olvassuk el, ilyen tanulmányok voltak erre, nem meggyőzhetőek, akik hitbéli meggyőződ, bármiféle meggyőződéssel, tehát az van az ügy mögött, az áll az ügy mögött, akkor nem szabad elválni, tök mindegy, hogy melyik félnél nincsen, akár mindkettőnél teljesen mindegy, ha az egyiknél ez van, nem lehet mediálni. No, ez egy érdekes dolog. Tehát nagyon, nagyon érdekes, hogy pont most láttam egyébként egy beszélgetést, amiben pszichiáter szociális munkással
vitatkozott arról, a szociális munkás, tehát a pszichiáter azt állította, egyébként a legnagyobb nevű magyar pszichiáter, gondolom nem kell mondanom, hogy kiről van szó, aki így legismertebb széles publikum előtt is, ő azt állította ebben a műsorban, hogy ő nem foglalkozik olyan emberekkel, olyan ügyfélem. Igen, drogosokról volt szó, ja, aki önmaga nem akar. Igen. Mert azt mondta, hogy ez teljesen felesleges. Ez minden segítő szakmának az alapja, hogy azon tudsz segíteni, aki maga is akarja. És nagyon érdekes, hogy viszont a szociális munkás pedig azt mondta, hogy ő neki konkrét tapasztalata van az ügyben, hogy már pedig igen, és ő hozott ki embereket így. Wow. Mert ugye azt állította a pszichiáter, hogy nem is lehet rá meggyőzni, hogy eljárjanak, és a többi, és ő neki konkrét nevei lettek volna, tehát ő neki konkrét példákat tudott. Ez egy érdekes dolog. Ez érdekes, én ezt máshogy... Mert ez megint egy hitbéli valahol, sőt, attól még durvább, mert mögött már csomó minden más is van, ugye, egy szenvedélybetegség, és ő konkrétan azt mondta, ez nem igaz. Ő ezzel nem ért egyet, nem így van. Érdekes. Jó, ebből már tudjuk, hogy lehetséges. Hát nem tudjuk, hogy azon a területen lehetséges, azt tudjuk. Az, hogy most a vallással kapcsolatos, ez hogyan alakul, fene tudja. Ugye tényleg a vallásosság foka talán, ami itt... Azért van, aki leteszi. Tehát, hogy szerintem már mi is, te is említettél, volt olyan, hogy aki vallásos nevelést kapott, és a következő generáció már ettől mégiscsak függetlenített tudja magát. Meg látta, hogy mi megy a vallásokon belül, és úgy, na de ott megint csak ahhoz kellett egy értelmi szint, ahhoz kellett, hogy felfogja, ahhoz kellett, hogy gondolkodjon róla, ahhoz kellett, hogy utána nézze, hogy informálódjon. De nem lehet. Na itt vagyunk. Ez egyébként az egyik, tehát az informálódás, az én azt gondolom, hogy az egyik. Az alapvetően az egyik, tehát azért, hogyha megint megnézzük, hogy mely országok azok, amik szekulárisabbak, nagyon erős korreláció van azért a között, hogy milyen szintű oktatás van. És akkor megint lehet vitatkozni, hogy ez okozat vagy korreláció. Helyzet, szociális helyzet rendkívül sokat számít. Igen, tehát az okozat az megint az egy másik kérdés, de azért van, tehát az információ, tehát az edukáció ez egy nagyon fontos dolog, de behoznék ebben alapvetően balagyféltek és beszélgetésben, mert sajnos összejön három faszi, eleve igen, három faszi összejön, plusz mindenki ilyen valamilyen szinten és így mindenben egy jól egyetértünk. Igen, én azért is azt gondolom, hogy majd más adásokon tök jó lesz, ha jön másfajta létforma is, de behoznék egy olyan... Kutyámat még beívottam, most itt van egyébként, 2 is, úgyhogy... De behoznék egy olyan motivumot, ami szerintem nagyon fontos, és ezt onnan hozom be, hogy ugye hallássérültekkel dolgozom, és ez egy nagyon jó kis ilyen műhely, vagy egy ilyen Petri csésze, ahol meg lehet figyelni azt, hogy az esélyegyenlőség az hogy alakul ki. És ebben azt látom, hogy nagyon hasonlóan más hátrányos helyzetű csoportokkal az önbizalom, na most én nem fogom tudni a magyar szót, de az empowerment, a felhatalmazás, az egy nagyon fontos kérdés, hogy neked van jogod nagyon sok minden, az, hogy legyen véleményed, hogy ezt tud képviselni, ezt mert képviselni, ezt föl tud vállalni. Egy olyan szinten halmozottan traumatizált csoport, mint amivel én foglalkozom, az ő megélése az, hogy ő rájuk soha senki nem kíváncsi, az ő véleményeket nem akarja hallani, neki csak megmondják, hogy mit csináljon, és mindig utasítást kap, és stb. És az esélyegyenlőség megteremtésének az önbizalom növelés, és ez az empowerment, ez a felhatalmazásnak az építés, ez egy nagyon fontos eszköze. És ez viszont azt gondolom, hogy ez összekapcsolódik azzal, hogyha társadalmi szinten elkezdjük azt mondani, hogy neked van önálló jogod, neked a tekintélyi elv, az nem automatikus. Majd akkor, erről beszéltünk egy picit korábban, hogy a tekintély majd, hogyha vagy hogy mondjam, ezt bizonyítani kell. Tisztelet, nem a tisztelet, a tisztelet, ez a jobb szó, hogy az nem automatikus, hanem azt ki kell érdemelni. És abban a pillanatban, hogyha ez nem is annyira intellektuális feladat, hanem a saját magad identitásának a vállalása, és annak a jogosultsága, hogy te ezt vállalhatod, azt gondolom, az nagyon
az elvisz egy olyan irányba, az megmutat egy olyan világot, ahol egyszer csak azt kezded érezni, hogy jaj, de jó, hát én itt lehetek engem, én nekem van létjogosultságom, és nem valakitől való függésben kell léteznem, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon erős érzelmi vonal, ami, hogyha ezt erősítjük a társadalom nagy tömegeiben, akkor már ott összekapcsolódhat, hogy van egy olyan eszmerendszer, aminek az elsődleges szabálya az, hogy egy függést és egy hierarchiát nyom rád, akkor ott azért összekapcsolódhat az, hogy hogy nekem nem biztos, hogy térdelnem kell, hanem állhatok is. Uh-huh. És ezt azért szeretném behozni, hogy itt ez nem csak egy intellektuális információ, logika, mert nagyon sokat beszéltünk a logikus gondolkodásról, mert ugye a matematikus, meg a fizikus, hogy axiómákban gondolkodunk, és logikus következtetés, azt gondolom, hogy ez egy olyan vonal, ami amúgy is a társadalomban nagyon előre visz, hogy ha egész népcsoportok kezdik elhinni azt, hogy mi lehetünk, és nem csak valaki mástól való függésben. Nagyon jó, egyébként választottál rögtön a következő kérdésre, ami ugye az lett volna, hogy miután, ha sikerülne ezt elérni, most értelezzük fel, hogy a vallást így kvázi kiverjék a fejükbe az emberek, vagy valamilyen módon most teljesen mindegy, valami csoda folytán, hogy akkor, mert ugye nagyon sokaknak ez kapaszkodó, ez ilyen lelki békéjüknek, ez nagyon, nagyon fontos, meg nagyon kell, hogy akkor mivel lehetne ezt pótolni, de gyakorlatilag erre is választottál ezzel. Olyan gondolom, ugye? Nekem ez lenne egy olyan megjegyzésem, hogy ezt a kérdést föl szokták tenni vallásos emberek, hogy de hát, hogyha nem hiszel Istenben, de hát, hogyha nem vagy vallásos, akkor mivel helyettesíted? Nem egészen ugyanaz a kérdés, de nagyon hasonlít. És ez szerintem ugyanaz, hogy amikor kigyógyulsz a rákból, akkor mivel helyettesíted? Hát az egészséggel. Ez jó. Igen. De hogyha úgy kérdezzük, hogy milyen eszmerendszert vagy értékrendet lehetne a helyére rakni, mert ugye az mindenféleképpen kell, akkor én a szekuláris humanizmus mondanám. Bár nem biztos, hogy ez volt a kérdés. Azt azért kell lenne tagadnunk, hogy a vallásnak vannak funkciói. Persze. Még így több ezer év múltán is. Tehát a világunkban én már lassan arra a szintre jutottam, hogy sajnos szükség van rá. Most újra kezdjük. Előről kész. Szükség van rá. Tehát azoknak az embereknek szükségük van rá, akiknek nincs más. Tehát ez itt erről akar szólni ez a történet. Ez egy hiánypótló az életükben. Ezzel pótolják, amit mondtam, az értelemnek a hiányát, vagy az alacsonyabb értelmi szintet, mert nem tudnak bizonyos dolgokat felfogni, de valahogy meg kell, hogy magyarázzák maguknak. Ugye ez így volt régen is, tehát ugye primitív volt még az ember, nem tudta, hogy mit tanulja, a vulkánt említetted, miért tört ki a vulkán, meg stb. Ma már pontosan tudjuk, semmi szükségünk nem lenne arra, hogy ezt mi megmagyarázzuk, hogy nem tudom, jön a meteor, és akkor hát az Istennek biztos valami tűz, akármi is el akar minket pusztítani, mert rosszak voltunk, kezdjünk el imádkozni. Tehát ma már erre semmi szükség nincs, de sajnos még ma is vannak ilyen emberek, akiknek fogalmuk nincs ezekről a dolgokról, hogy ezek, ahogy említetted a kvantumfizikáról például, vagy olyan dolgokról, hogy ezek hogyan történnek, vagy nem tudom, hiányoztak éppen földrajzórán, meg biológia órán, meg nem tudom, vagy fizika órán, vagy matek órán, ők éppen hiányoztak, mert biztos betegek voltak, és egész egyszerűen az történik, hogy ezekre a területek, ezekre a kis résekbe, sőt, ezek nem rések, ezek tátongó lyukak, ahová be tud türemkedni a vallás. Egyszerűen őnek itt terepe van, ő itt mint egy gomba meg tud telepedni, és ő itt nagyon szépen tud terjeszkedni, meg tud élni ezeken a terepeken, és ezért merül fel bennem a kérdés, hogy oké, most ezt innen eltávolítjuk, tök jó, és akkor marad egy hatalmas, mert ez az ember képtelen lesz továbbra is úgy gondolkodni, mint mi. Nem tud úgy gondolkodni, mint mi. És akkor mit csinál az életével? De ez mondjuk egy jó példa volt rá, hogy meg kell arra tanítani, hogy nem kell térdelni, és ez nem kell, hogy neki semmi szüksége nincs arra, hanem igenis lehet fölállva, és lehet így is. Ez nagyon fontosnak tartom, amit mondtál. Én úgy gondolkodnék erről, hogy azt mondod, hogy van szerepe, nagyon jó, akkor nézzük végig a szerepeit. Akkor mondok egy-két szerepet. A világ megismerése. Ugye az első egyetemek azok egyértelműen ugye egyházi, 1200-1300-as induláskor, Oxford vagy Cambridge. Nagyon sok minden a vallásból, tehát gyakorlatilag minden a vallásból a kultúrát nézzük, mert nem volt van, más. Pontosan. Tehát, hogy ahonnan indult, az egy egyház. Is, így van, abszolút. Csak egy bizonyos ponton rájöttünk arra, hogy
hogy nem kell a közvetít, nem kell a helyettesítő termék, eljutottunk oda, hogy lehet tudományt művelni vallás nélkül is, és most már azért alapvetően ez az elsődleges. Nagyon jó. Akkor nézzük, mi a következő. Oktatás. De nem mindenki jutott el oda. Azt mondom, hogy folyamatokat... Mi eljutottunk oda, meg nagyon sokan eljutottunk, meg a tudósok nagy része. Folyamatokról beszélünk, azért azt gondolom, hogy én azt mondanám, hogy valószínűleg több szekuláris egyetem van valószínűleg a világon, mint egyházi tulajdonú, de lehet, hogy tévedek. Azt nézd meg, hogy általában véve Magyarországon mi van. Oké. Középkor. Igen, de mondjuk... Minden tekintetben középkor van. Ez igaz. Attól, hogy okostelefonokkal szaladgálunk, a fejekben mi van? Egyetértek. Tehát akkor, ha középkor van, akkor most értitek, tehát én nem szüntem meg itt egyik pillanatról másikra a teistának lenni, csak nézzük meg ilyen szemszögből is a dolgot. Jó, én csak azt ha a fejében középkor van, akkor neki nem biztos, hogy a tudomány fog kelni, meg az okostelefon. Ezt akarom mondani, hogy én próbáltam nézni, hogy én úgy gondolkodom, hogy nézzük meg ezeket a funkciókat, hogy én azt gondolom, hogy alapvetően az oktatás szempontjából előrébb vagyunk. Akkor van olyan, a tudomány szempontjából az oktatásot meg lehet vitatkozni, gyógyítás például. Én azt gondolom, hogy a gyógyításban is ugyanaz egy egyházi tulajdonú kórházban valószínűleg ugyanúgy vérvétel van, tehát nem egy másfajta orvoslás van, remélem. Hát ha csak a tulajdon nézzük, akkor nem, de szóval nézd, megint csak egy Facebook mémre tudok utalni, amikor oda mennek az emberkéhez, és lekötik nekik az infúziót, mert azt mondják, hogy szüksége van a másik betegnek rá, akit Jézus nem ment meg. Tehát érted? Tehát ha már ez a gondolkodás van, meg ugye ne felejtsük el azt, hogy vannak olyan vallások, ahol például vérátölmesztés ilyesmi, inkább hagyják meghalni a gyereküket. Jó, hát megint azt mondom, hogy folyamat. Az egészségügy területéről beszélünk, akkor ez is beletartozik. Én azt akarom elmondani, hogy bármilyen funkciót tulajdonítunk az egyházaknak, vagy a vallásoknak, hogyha megnézed a nagy folyamatokat, több száz vagy több ezer évre vonatkozóan, akkor azt látjuk, hogy egy idő után le lehet választani ezeket a funkciókat, és egyre kevesebb terület marad, ahol helyettesítő termék alternatív drogként kell használni, és lehet valami olyasmivel helyettesíteni, vagy nem is helyettesíteni, hanem egyszer csak látjuk azt, hogy azt a funkciót el lehet látni közvetítő nélkül is, és például amikor arról beszélünk, hogy és akkor mi az életünk értelme, meg stb. Például ez a belső utas világ, ott azt gondolom, hogy ott is én azért tudnék tippeket adni, hogy rengeteg olyan, megint csak ezt mondtam már valami hasonlót, hogy rengeteg feladat van a világban, rengeteg elesett ember van, vagy hátrányos helyzetben, vagy ami nem optimális. Hát a szekuláris humanizmussal kell. Pontosan, én ide akartam visszatérni, szerintem ez tök jó, és nagyon pontos, meg szívesen meg is hallgatnám, hogy ez neked pontosan mit jelent, de ahogy én értettem ezt a két szót, én azt gondolom, hogy igenis lehet találni egy olyan feladatot, ami hozzád közel áll, amihez hozzá is tudsz tenni, amihez szívesen hozzáteszel, és abszolút lehet értelmet találni, és nem kell hozzá megint csak valami közvetítő. Így van. Hát nehéz ez a történet mindenképpen. Nehéz. Ez önmagában megérne egy műsorsorozatot, akár, hogy erről beszélünk. Mert ugye ez tényleg egy 10 milliós forintos kérdés, ugye, hogy ezt hogyan lehet kezelni, meg hogyan lehet megoldani, meg végül is tulajdonképp itt arról beszélnénk, hogy mi lenne a dolgunk nekünk ateistáknak a világban. És azért is rohadt nehéz, mert nagyon sok esetben, és ezt megfogalmazták az ateista csoportban is többen, ez nagyon tetszett, hogy ennyire így gondolkodnak erről a dologról, hogy azért is nehéz nekünk, és ez már kicsit a következő kérdésre is belecsúszok vele, mert mi az ellenkezője annak, hogy Mikulás létezik, vagy egy télapó létezik? Hát a nem van. A nem Igen. Vannal, tehát Igen. Ami nincs, azzal Igen. Hogy operálsz? Tehát ha egyszerűen azt mondod, hogy ez mind nincs, amit nektek Igen. ott tanít a Biblia, meg ami ott le van írva, meg mit tudom én, ha az mind nincs, akkor tehát csak azt tudod mondani, hogy nincs, azt nem tudod mondani, hogy ja, na jó, de hát akkor mi van? Vagy másod, mi a közös abban, akik nem hiszünk a télapóban? Hát, igen, az, hogy nem hiszünk a télapóban, és semmi más valószínűleg. Igen,